Köszönt mindenkit az Erdélyi Krónikás a saját csatornájáról. A csatorna, amin, mint tudjátok, rólunk szól, értünk van. Ma elérkeztünk az Erdély történelme című sorozatom végére. Az utolsó rész, mint egy kipótolja az eddigi történeti adatokat. Ma a csángókról lesz szó. De persze nem utolsó sorban. Ugyanis a moldvai magyarság, a moldvai csángók, ez egy külön, gyönyörű, szép hagyományokkal rendelkező népközösség. Ők ugyebár a Kárpáton túlra szorultak, a Kárpáton túl vannak, Moldva fele. A romániai magyarság történelméről nem lehet anélkül írni, meg beszélni, hogy ne szólnánk a Kárpátokon túli magyarságról. Elsősorban a csángókról. Amúgy a Kárpátokon túl még Bukarestben él egy kisebb város lakosságának megfelelő számú magyar. Számuk 2002-ben az akkori népszámlálás szerint úgy 6000 volt. 1992-ben ugyancsak a népszámlálás után 10 000 voltak, de 1930-ban akkor lehettek a legtöbben, akkor körülbelül egy olyan 30 000 körüli volt a lélekszámuk. Csángóknak a magyarság legkeleti bágát, a moldvai magyarságot nevezzük. Moldva ma Románia részét alkotó történelmi tájegység a keleti Kárpátok és a Prut folyó között. A középkorban Moldva volt az egyik román fejedelemség, vajdaság, amelynek Havasalfölddel történő 1859-es egyesülése nyomán alakult meg Románia. Nézzük most, hogy honnan is erednek a csángók. Tehát az ő eredetüket. A moldvai magyarok, csángók jelenlegi lakóhelyükre a keleti Kárpátokon túlra a Szeret folyó völgyébe a középkorban kerültek. A nagy tatárjárás után a magyar királyok Erdély belseljéből a Kárpátok előterébe telepeseket küldtek azzal a céllal, hogy a keletről jövő tatár támadásokat, ha lehet, akkor már ott feltartóztassák. Ezek a telepítések a 13. és a 14. századokban folytak szervezetten. Később a kitelepedés Erdélyből Moldvába nem szervezetten történt, hanem a székelyek menekültek szükség esetén ide. Amikor fellázadtak, vagy a hatalom részéről jövő megtorlás miatt menekültek, így a fejedelemség korábban Báthory Zsigmond idejében, vagy a Habsburg korszakban a mádéfalvi vérengzés 1767 után, de még később is. Egyébként Moldva középkori államát, a moldvai vajdaságot a 14. század közepén Nagy Lajos király idejében alapították máramarosi román vajdák. És majd ez a Moldva önállósult. Mint a nevekből is kiderül, számos moldvai falu vagy város, magyar vagy német, vagy szász, vagy egyéb alapítású. Nézzünk egy pár példát. Például Aknavásár, Moldvabánya, Karácsonykő, Huszt, Tatros, más néven Tatáros, Egyedhalma,
Jászvásár, Forrófalva, Szabófalva, Németvásár, s több más ilyen város vagy falu. A középkor végén és az újkor elején a városok magyar és néhol szász lakossága beolvadt a román lakosságba, de faluhelyen egész a 21. századig néhol megmaradt magyarnak. Nézzük most, hogy hol is vannak a moldvai csángók. A moldvai csángók két nagyobb csoportra oszthatók, van az északi és a déli csoportjuk. Az északiak Románvásár környékén telepedtek meg, a déliek Bákó és a Tatros között. Ez a második csoport még az erdélyi fejedelemség korában és a 18. században is kapott Székelyföldről utánpótlást. Így inkább fennmaradt. Míg az északiak hamarabb beolvadtak, fokozatosan elrománosodtak. Megszűntek magyarnak lenni. Lássuk most, hogy milyen vallásúak voltak a csángók, és milyen vallásúak, és hogy mennyien is voltak. A csángók romai katolikus vallásúak, s Moldva lakosságának többségétől nem csak a magyar nyelvű különböztette meg, hanem a katolikus vallásuk is. A 16. század elején a moldvai katolikusok számát kb. 30 000-re becsülték, akiknek többsége körülbelül 25 000 magyar csángó volt. A 19. század végére a moldvai katolikusok száma 65 000-et is túlhaladta, akinek több mint fele még magyarul beszélt. Annak ellenére, hogy a 17. század óta nem voltak magyar papjaik, és iskoláik pedig egyáltalán nem voltak magyar nyelven. Egyébként az 1859 után létrejövő Romániában úgy a csángók, mint egyéb kisebbségek, görögök, örmények, stb. Beolvasztási politikának voltak kitéve, aminek következtében nagyobb részük elvesztette az anyanyelvét. Ha a rendelkezésünkre álló adatokat megnézzük, akkor a következőképpen alakult a moldvai katolikusok és csángók, vagyis a moldvai magyarok száma. És ezt a következő táblázatból meg is tudhatjuk. (1905-ben a romániai statisztikai szolgálat vezetője a nemzetiségi kérdésről ekképpen vélekedett. Idézem. A Román Királyságban szerencsénkre nincs nemzetiségi kérdés. A román állampolgárok csoportjait néprajzi és az eredeti haza szempontjából nem különböztetünk meg. Ez nem is képezte a népszámlálás feladatát, mert a román többség őslakókból áll. Viszont a honosított idegenek csak egy törpe kisebbséget alkotnak, mint néprajzi jelenséget. Megemlíthetjük a néhány ezer csángót és székelyt, akik eredeti magyarságukat elvesztették. Idézet vége. Tehát szóval csak a néprajzi kérdés van, mondja a statisztikus, és a csángók és a székelyek már elvesztették a magyarságukat. A későbbi romániai népszámlálásokon is a moldvai magyarok és csángók száma mindig valahogy szembetűnően alacsony volt. És most lássuk a csángók folyamatos küzdelmeit, a magyar nyelvű templomi istentiszteletét, és azért, hogy a templomukban
prédikáló papok azt magyarul, magyar nyelven tegyék, és nem románul. Már a 17. századtól vannak írott források, amelyek tele vannak a csángók panaszaival, hogy nekik ne küldjenek se olasz, se lengyel, se horvát papokat, hanem magyarokat. 1648-ból idézem, nekünk ne adjon kóbor barátot, vagyis szerzetest, hanem nyelvünkön értő papot, aki minket és gyermekeinket saját nyelvükön tudjon tanítani. Idézet vége. A panaszok szinte rendszeresen ismétlődtek egész napjainkig az egyházi felettes hatóságokhoz, majd egyenesen a Vatikánhoz is. Hibáztatják a 19. században létrehozott jászvásári római katolikus püspökséget, mert papjai és vezetői hiába csángó származásúak, még a magyar tudatú papnövendékekből is buzgó románokat, sőt magyar ellenes papokat neveltek. És nevelnek. Panasz 1930-ból. Idézem. A jassi püspökünk csak tiszta csángó fiú, de nem ért magyarul semmit, de nagyon gyűlöli és tiltsa beszélni vagy énekelni a templomban a magyar nyelvet. Idézet vége. Egy másik, szintén csángó püspök még tovább megy a tiltásban. Durkovics püspök megfogalmazását azóta számtalanszor vágták a csángókhoz, prédikáltak papok Moldvában. Idézet. A magyar nyelv az ördög nyelve. Aki magyarul beszél, az ördöggel társalog. Idézet vége. Még 1990-ben az RMDS első kongresszusán a csángó küldött ezzel kezdte a felszólalását. Idézem. Ha kiindulunk a két legnagyobb problémánkból, amivel mi csángó magyarok küzdünk, akkor két legfontosabb dolgot kellene említenünk. Az első probléma az anyanyelvű misék bevezetése a falvainkban, és a második probléma az a magyar nyelvű oktatás otthon nálunk. Idézet vége. A csángók folyamatosan és lankadatlanul küzdtek és küzdnek az anyanyelvű oktatásért. A 19. században és egész a II. Világháború utánig a csángó falvakban nem volt magyar nyelvű oktatás. 1947-től kezdve Moldvában a csángók körében is megalakult a Magyar Népi Szövetség, helyi szervezetei, és mindegy illusztrálva a kezdődő kommunista rendszer demokratikus voltát és toleráns kisebbségi politikáját, néhány év alatt főleg Bákó megyében előbb 4 osztályos, majd 7 osztályos magyar nyelvű iskolákat szerveztek a csángók számára. Ezekben az erdélyi, de főleg székely tanítók tanítottak kezdetben, de rövidesen Bákóban magyar nyelvű tanítóképzőt szerveztek, és egy tankerületet a magyar nyelvű iskolák irányítására. A korabeli sajtóközlések szerint 1949-ben 22 ellemi iskola működött magyarul a csángóknál. Az ellemi azt teszi, hogy ez egy 4 osztályos iskolák. 1951-ben 35 darab 4 osztályos és 4 darab 7 osztályos iskola működött. Ugyanebben az évben egy másik forrás szerint volt 10 darab magyar óvoda, és működött is. Ezek a magyar iskolák a csángók számára néhány évig működtek, előbb a tanítógépzőt számolták fel, majd sorra az iskolákat is. Az 1958-1959-es tanév végére felszámolták az utolsó magyar oktatási osztályt is. Nem véletlen megjegyzem, hogy ebben az évben egyesítették a Bolyai Egyetemet is. A felszámolás rendszerint úgy ment, hogy a pap
2 rendőr kíséretében házról házról járva úgymond meggyőzte a szülőket, hogy ne akarják magyar iskolába járatni gyerekeiket. Érdekes, hogy 1990 után is, amióta a csángók ismét szeretnének magyar iskolákat, szokásba jött a kérvényezőknél az úgynevezett családlátogatás, eme formája. A tanügyi hatóságok minden ellenállása ellenére előbb magánházaknál kezdték el tanítani a csángó gyerekeket magyarul. És a 2002-2003-as évben 2 faluban a szülők kifejezett kérésére a csángó gyerekek tanulhatják a magyar nyelvet is a rendes tanítási óraszám fölött. Most nézzük, hogy a csángók magyarok-e vagy románok. Mint már említettem, a csángó származású papok egy része dühötten tagadja a csángó magyar székely eredetét, s szervezeteket hoztak létre, konferenciákat tartottak, sajtókampányokat szerveztek időnként hathatós román állami támogatással, annak alátámasztására, hogy a csángók elmagyarosított románokból lett katolikusok lennének, kiket magyar papok magyarosítottak volna el. Tehát a csángók román eredetűek lennének, és ők nem is római katolikusok, hanem román katolikusok. Valójában a moldvai csángók magyar származásúak, számuk mára megközelíti a 300 000-et Moldvában. Az egyházi és a 19. századtól kezdve szervezett állami nyomás hatására a döntő többségük mára már elrománosodott. Beolvadt a környező és többségi románságba. Töredéküknek még van magyar származástudata, tudják, hogy magyar származásúak. De a magyar nyelvet már igen kedvesen beszélik közülük. Erről csak becslések vannak, akik a 300 000 katolikusból még 30-60 000-re teszik a moldvai, még magyar csángók számát. A csángók által beszélt nyelv egy régies változata a magyar nyelvnek. Azt is mondhatnánk, hogy a moldvai csángók nyelvének írott, irodalmi változata sincs, csak szóbeli formája. Az újabb, későbbi szavakat a román nyelvből kölcsönözték. Ezzel meg az Erdély rövid története, az Erdély történelme című sorozatom végére értem. Büszke vagyok, hogy ez sikerült, mert egy életcélnak tekintettem, és egy hiánypótló dolognak. Ez nem azt jelenti, hogy nem jelentkezem újabb videókkal, és újabb történelmi videókkal is. Egyes események, egyes történések részletesebben továbbra is jelen fognak lenni az Erdélyi Kronikás csatornáján. A csatornán, amely rólunk szól, és nem csak nekünk van. Üdvözlök minden kedves nézőmet, hallgatómat, és kitartóan kérem, hogy továbbra is tartsanak velem. Sziasztok!